Hello, sziasztok! Jó napot kívánok! Nagyon nagy szeretettel üdvözlök mindenkit! Dekorációs falfestés, metal effekt festéssel. Biztosan hallottatok már róla, nagyon egyszerű elkészíteni. Nem kell hozzá más, csak egy nagyobb fajta lapos ecset, effektfesték, ragasztószalag. Én a padlót most ilyen filc takaróanyaggal fogom letakarni, de használhatok hozzá takarófóliát is. Ezt a falat fogjuk csinálni. Bútor végétől bútor végéig díszítjük a falat, szépen egyenesen mindkét oldalt le fogjuk takarni. Nem húzom a szót, csapjunk a lecsóban. Mielőtt kihúztam a komódot, mindkét végénél megjelöltem ceruzával, és ezt most nyílvessző egyenesen, vízimérték segítségével mindkét oldalt felvezetem a mennyezetig. Így nagyon szépen függőlegesen le tudok majd ragasztani. A ragasztásnál arra kell majd figyelni, hogy ne ragasszuk le a ceruzajelölést, hanem egy kicsivel a jelölés mellé kerüljön a ragasztószalag, így a kész felületen ez már nem fog látszódni. Majd a ragasztószalag szélét lehetőleg jól nyomjuk rá a felületre, ezzel elkerülve az, hogy a festék a ragasztó alá folyhasson. A simán raglettelt falakat sokkal könnyebb leragasztani, de itt finom szemcsés dörzsölt vakolat van, és ezért én a ragasztószalag szélét előfestem a régi falfestékkel. Így ez a bés színű festék fog a ragasztószalag alá folyni, ha esetleg nem tökéletes a ragasztás. Eltömíti az esetleges réseket a fal és a ragasztószalag között. És így, amikor a végén levesszük a ragasztószalagot, egy csodálatos, szuper, egyenes, határozott vonalat fogunk kapni. Ugyanez a helyzet a fűrészporos tapétánál is. Próbáljátok meg a ragasztószalagot jól rányomni a felületre, de a biztonság kedvéért a korábbi falfestékkel érdemes azért előfesteni. Mindkét oldalt szépen megszáradt az előfestés, és már kezdek is a dekorfestéssel. Én mindig a jobb felső sarokban szoktam kezdeni, nekem ez esik kézre jobban, és szépen egyenletesen haladok fentről lefelé. Mindig fentről lefelé haladok, így elkerülöm annak a lehetőségét, hogy a festékem rácsöppen már a kész felületre. Arra kell nagyon figyelni, hogy amikor felhordjátok a falra, mindenhol legyen elegendő festék, és soha ne csak egy irányba húzzátok az ecsetet, lehet X betűket vagy akár Z betűket festeni az ecsettel. A lényeg az, hogy ilyen össze-vissza krix-krax irányba kell felhordani a festéket, és akkor fog Isten igazából szépen érvényesülni ez a foltos effekthatás. Miután végeztem a fogással, a következő fogást is érdemes a mennyezetnél elkezdeni. Ugye a száradási sorrend miatt ez a legkedvezőbb, így elkerülhető, hogy meglátszódnak a tódások. Az nagyon fontos, hogy miután elkezdtétek, ne álljatok meg vele, ne hagyjátok félbe, mert ha megszárad a széle, utána még egyszer rámész az ecsettel, az meg fog majd látszódni, és a kész felületen kivehető lesz a tódás, ahol megszáradt a festék. Mindig nedves felületre kell dolgozni, ez alapszabály. Egy kicsit már előre haladtunk, de azt el is felejtettem mondani, hogy mielőtt én elkezdem, mindig letesztelem a felület szívó képességét, pontosan ugyanúgy, ahogy már a glettelős videóban is mutattam, mert volt már olyan, hogy a korábbi festő valami olcsó, rossz minőségű festékkel dolgozott, és olyan szinten szívott a felület, hogy képtelenség volt vele bármit is kezdeni. Ebben az esetben én mindig bemély alapozom a felületet.
Nagyon egyszerű munka, nagyon látványos, nagyon szép felületet lehet vele kialakítani. Nekem speciál nagyon tetszik, ahogy ezek az apró fémreszelékek megcsillannak a fényben. Kicsit olyan gyöngyház hatású. Egyébként normális esetben ez nem egy ilyen stresszelős munka. Ha normálisan be van állítva az alapfelület, a szívó képessége az egyenletes, nem túl szívó felület, akkor nem kell vele kapkodni, tehát normális tempóban csinálja az ember, és általában jó szokott lenni. Arra kell figyelni, hogy az ajtó-ablak az mindig csukva legyen. Ha fűtve van a helyiség, akkor a fűtést egy kicsit lentebb kell venni, de amúgy normális tempóban ezt szépen meg lehet csinálni. Nagyobb felületeknél én kis hengerrel szoktam felhordani a festéket, az gyorsabban megy, és akkor a végén ecsettel alakítom ki a végleges struktúrát, de ekkora felületnél mekkora ez? Hát 4 négyzetméter, 4-5 négyzetméter lehet. Bőven elég, hogyha ecsettel csinálja az ember. Amúgy tényleg pofon egyszerű elkészíteni ezt a díszítést. Nem kell sokat matekózni, agyalni rajta, hogy milyen anyagot veszel hozzá, hogy kell csinálni, biztos komplikált ezek a klasszikus kérdések. Csak fogod az ecsetet, és össze-vissza felhordod a falra. Azért arra nyilván figyelni kell, hogy ne folyjon meg a festék, ne legyen túlságosan sok a felületen, de pikpak kész is van. Én mindenkinek azt szoktam ajánlani, hogy ha szeretnék feldobni a falak egyhangúságát, szeretnék otthonosabbá tenni a nappalit vagy a hálószobát, ez egy nagyon szép módja a díszítésnek. Most egyébként is itt van ez a komplikált időszak. Sajnos ez most mindannyiunkat próbára tesz, feszültséget, ingerültséget generál. A festés, az alkotás, a munka az átsegít ezen a nehéz időszakon, és ehhez aztán tényleg nem kell sok minden. Hát elég rövid, jó kis tömör videóra sikerült ez a mai, ebből is látszódik, hogy mennyire egyszerű ezt a technikát kivitelezni. A mi esetünkben ilyen sárgás-bézses alapszínünk volt, korábban azzal festettük a falat, és ehhez kevertünk egy ilyen, rózsaszínes, barnás effektfestéket, de szeretném kihangsúlyozni, hogy ezt bármilyen színre meg tudjátok csinálni. Mutatok is egy mintát. Nézzétek! Ha nektek világos kék falatok van, akkor egy kékes színűre kell, barna esetén barnás színűre kell kikeverni az effektfestéket, és akkor nagyon jól fog passzolni a környezetébe, és nagyon jól kiadja a struktúrát. Ami nagyon fontos, hogy mindig csak kevés színezőt tegyetek a festékben, és próbáljátok fel egy kis felületen, ahol nem látszik, a szekrény mögött, vagy lent a sarokba, és várjatok, amíg megszárad, vagy hajszállítóval szárítsátok meg, mert ez a festék száradás után mindig egy kicsivel sötétebb lesz. A leírásba belinkelek egy pár festéket, amit ti is meg tudtok vásárolni festékboltban, de az is lehet, hogy interneten is megrendelhető. A következő videóban szintén egy ilyen dekorációs falfestést fogunk csinálni, csak teljesen más színekkel, más technikával, egy kicsit bonyolultabb, mint ez, de nagyon jó absztrakt hatást kölcsönöz a falnak. És ha kedvetek van, tartsatok ti is vele. Remélem, hogy hasznotokra válik ez a videó, fogadjátok sok szeretettel, és hamarosan találkozunk. Sziasztok!